2004-ben készült el a mai napig is érvényben lévő rendezési terv Bátaszéken. Bozsolik Robert polgármester megítélése szerint olyan dokumentum készült akkor is, mely egy letisztult folyamat alapján készült, igazán nagy változtatások nem várhatóak most sem, hiszen maximálisan figyelembe vette a lehetőségeket és az adottságokat. Így tartalmazza az ipari parkra vonatkozó elképzeléseket, az ipari park bővítésére vonatkozó elképzeléseket, hogy a város milyen irányba fejlődjön, akár a lakóterületek tekintetében, hol alakultak ki zöld zónák, adott esetben, ha lehet, akkor ezeket próbáljuk majd bővíteni. Tehát olyan nagyon nagy változás véleményem szerint nem várható az új rendezési tervben sem, hiszen a város egy átgondolt terv alapján azokat a módosításokat mindig végrehajtotta, ami aktuálisan kell, és hát most az elkövetkező 6-8 évben jelentősebb rendezési tervet érintő változással nem számolunk. Ennek ellenére a város vezetése várja azokat a javaslatokat, melyeket beépíthet a 2019 végén elfogadásra kerülő rendezési tervbe. A lakosság a jelenlegi rendezési tervvel kapcsolatban elmondhatja azokat a változtatási igényeit, javaslatait, amit úgy gondol, hogy a mindennapi életében neki ez fontos, akár az övezeti besorolásokat, hogy egyik utca esetleg egy másik övezeti besorolásba kerüljön, vagy az övezeti besorolásban lévő szabályokon változtassunk egy kicsit. Vagy adott esetben, hogy zöld területet akar többet, ezekről fogunk ma konzultálni a lakossággal, hogy ezeket az igényeket át fogjuk adni annak a gazdasági társaságnak, aki a rendezési terv készítésére megbízást kapott a várostól. Ezt átgondolja, a szakma szabályai szerint átforgatja magával a rendezési terv tervezetébe, bedolgozásra kerül. Több lépcsőben szakhatóságok fogják ezt véleményezni, és ha minden igaz, 2019 évvége táján zárul majd ez a folyamat. A javaslatok után elkészült új tervet a hivatal még egyszer visszahozza a lakosság elé véleményezésre, és csak ezt követően hirdeti ki a végleges rendezési tervét a város önkormányzata.